Sziasztok! Üdvözlök mindenkit itt a Classic Kaszni legújabb adásában. Én Bálint vagyok, és előző adásunkban erről a gyönyörű 55-ös Buick Specialről esett szó. Ma bemutatjuk nektek a párját is, ami egy szintén Buick, szintén Special, viszont 2 évvel fiatalabb, 57-es változat. Ez azt jelenti, hogy ezt a szériát 56. szeptemberétől 57. szeptemberéig gyártották. 57-ben a Buick csúcsmodellje a Roadmaster volt, amit a Super követett. Alatta helyezkedett el a Century, és a választék belépő modellje a Special volt. Ez az 57-es Buick is rengeteg olyan jellegzetességgel bír, amik kifejezetten a Jet korszak díszítő elemeihez, design elemeihez tartoztak. Ilyen például maga a hűtőrács, ami azért különleges, mert itt az elején, ezen a díszen láthatjuk, hogy melyik modellévre szánták, itt el is olvashatjuk, hogy 1957-es. Ami még külön érdekes, hogy azokat a hatalmas Dagmar ütközőket már kicsit átdolgozták, a géptest oldalára hozták, és azon kívül, hogy ütközőbaba funkciót töltenek be, még lámpát is illesztettek középre. Az autó hosszában egy krómcsíkot láthatunk, amit dinamikus megjelenést nyújt az autónak, még álló helyzetben is. Külön érdekesség, hogy nagyon jól elválasztja a két tónusú festés színeit egymástól, felül a fehér és alul pedig a rózsaszínt láthatjuk. Ez egy hagyományos 4 ajtós limuzin, ezért B-oszlopot is kapott, hogyha nem lenne neki, akkor ő is egy Riviera hardtop lenne. Természetesen az 57-es modellévre az uszonyokat ismét áttervezték, amik ma már szintén hivalkodónak tűnhetnek, viszont akkoriban visszafogott, konzervatív jellegűnek tűntek. Ami még különlegesség, hogy ennek a Buicknak nem a bal uszonyába rejtették el, mint mondjuk a Cadillacnek a tanksapka töltőnyílását, hanem ide rögtön hátra a rendszámtábla fölé a lökhárítóba. Mivel az 1950-es évek folyamán az autók formaterveit évente dolgozták át, ezért az azonos modellévben gyártott típusok gyakorlatilag azonosak is voltak. Ez azt jelentette, hogy a Roadmaster, Super, Century és Special nagyjából ugyanúgy néztek ki, viszont apró jelek elárulják azt, hogy mibe különbözik például ez a Special a drágább modellektől. Ide tartozik például a 3 részes hátsó szélvédő, ami ebben a modellévben kizárólag a Century és az alapmodell Special-ök volt rendelhető, viszont hogyha biztosra akarunk menni, nézzük meg az autó oldalán található 3 darab krómozott kis csíkot, amiből azonnal tudhatjuk, hogy ez bizony egy Special. A drágábbaknak, tehát a Century, Super és Roadmastereknek ebből 4 volt. Erőforrás tekintetében ez a Special egy V8-as 6 literes motort kapott, ami megközelítőleg 157 kW és 213 lóerő leadására volt képes. Erre szüksége is volt az autónak, mivel már maga az öntömege is 1810 kg. Mivel a Buick az mindig is egy konzervatív, visszafogottabb gyártó volt, mint mondjuk a Cadillac, ezért nem is hibáztathatjuk, hogy maga az autó kormánya és a műszere is kicsit olyanok, mintha az előző évek dizájnjait vitték volna tovább. Ez a kormány például 51-53 környékén még divatosnak, menőnek és újszerűnek számított volna, például a Hudson Horneteknek is annak idején, pár évvel előtte hasonló nagy darab 3 küllős kormányai voltak, viszont 57-ben már inkább a vékony 2 küllős kormányok voltak divatosak. Az óracsoportra inkább azt mondanám, hogy európaias, mint sem elmaradott vagy régebbi dizájn, mivel csíkozott, hőmérő stílusú sebességmérője van. A kapcsolókon is megfigyelhetjük az űrkorszak jelenlétét és hangsúlyosságát, mivel ezek is a repülőgép vezérlőegységeit utánozzák. Extraként megtalálhatjuk benne ezt a szonomatikus órát. Itt a Buick felirat alatt lenne egy analóg óra, viszont ezt az első megrendelő nem kérte bele. Maga az autó helykínálata is nagyszerű. Ha hátraállítom teljesen az ülést, nagyjából vagyok 170-172 centi, én kényelmesen elférek benne, viszont a középső utas, mivel ez egy 2x3 személyes autó, már kicsit szűkösebben fér el, mivel ez egy alapmodell, ezért csak 2 hamutartót találunk benne, egyet az utas oldalán, egyet pedig a sofőr oldalán. Ami viszont még külön érdekes, és a korszakra jellemző, hogy panoráma szélvédőt kapott, emiatt nagyon jól be lehetett látni a kanyarokat.
Annak ellenére, hogy luxusautóról beszélünk, elektromos ablakok még nem voltak benne, azok még mindig extrának számítottak, vagyis már akkor is extrának számítottak, ezért ez még tekerős ablakokat kapott. Megfigyelhetjük azt, hogy mivel ez egy oszlopos limuzin, ezért az ajtónak volt egy krómozott kerete, amibe az üveget illesztették. Ha ez egy hardtop 4 ajtós változat lenne, akkor ezt a keretet elhagyják, és magára az üvegre tesznek rá krómvédő léceket. Ami még szerintem külön elegáns, hogy ezt az elefántablakot nem úgy kell kinyitni, hogy ezt a pöcköt elhúzzuk, hanem saját tekerője is van, és így tudjuk kinyitni. Nézzük meg hátul mekkora hely van, viszont érdemes megfigyelni, hogy az ajtó nem idáig a C-oszlop vonaláig tart, hanem ha kinyitjuk, egészen a hátsó szélvédőig elhúzódik. Most az első üléspad teljesen hátra van húzva. Itt egy kicsit szűkebb a helykínálat, viszont bőven elféreg, és szerintem egy 2-3 órás utazást simán ki lehet vele bírni. Fejtér is bőven van az autóban, mivel hogyha hátrahajolok, akkor a tetőnek a vonala éppen hogy súrolja a fejemnek a vonalát. Ahogy az amerikai autók esetén megszokott, ennek a Special Limousine-nak is hatalmas csomagtere van. Ebben szerintem én legalább egyszer simán elférnék, de ki is próbáljuk. Bent van a pótkerék, így kevesebb a hely, ennek ellenére szerintem, ha összehúzom magam, még akkor is el fogok férni. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Ha az 55-ös vagy az 57-es megtetszett, akkor azokat most a használt autó oldalán megtalálhatjátok, meg is vásárolhatjátok, a hirdetések linkjeit a bióban találjátok.